Sziasztok! Ez itt a Jósörök Szert Nagyvilágban következő epizódja. Ez egy kicsikét rendhagyó adás lesz, ugyanis az ünnepi kör közelettével szeretnék tematikus desszertsöröket kikóstolni. Viszont még mielőtt eljutunk odáig, szeretnék pótolni egy kis hiányosságot. Október 31-én volt a Halloween, ugyebár, aminek idehaza nincs akkora kultúrája, de azért minden évben, amikor jön a Halloween időszaka, akkor mi is kezdjük átvenni ezeket a szokásokat, és a horror atmoszférát úgymond, ugye? Azt próbáljuk fenntartani, tök lámpásokat csinálunk, horrorfilmeket nézünk, mi egyebeket, és erre a tematikára az egyik hazai sörfőzde rögtön 2 sört is készített. Mégpedig olyan horror klasszikusokat idézve, mint Freddy Krueger és a Péntek 13 Jason Voorhees-e. A Péntek 13-ás sör az egy Crystal Lake Hoppy Hell lesz, ami annyit tesz, hogy egy szűretlen, hideg komlózott, világos sör. A Freddy Kruegeres az viszont egy szűretlen West Coast IPA, mégpedig vérnarancsa. Mindkét sör a Mad Scientist főzdétől van. Meg kell valljam, nagy rajongója vagyok a klasszikus horroroknak, már a slasher nem annyira zsánerem, de rengeteg régi horrorfilm van, amit nagyon szeretek, például ilyenek az Alien filmek, 8. utas halál, stb. Úgyhogy igazán kíváncsi leszek, hogy ennek az általam kedvelt tematikának milyen sörök jutottak. A jelen sörök tematikájául szolgáló filmek ugyan tele vannak rémségekkel és gyilkosokkal, viszont szerencsére nekünk ettől nem kell tartanunk. Biztos csak a szél volt. A Mad Scientist volt az első videóm alanya is, ugye a Green Council nevű sört kóstoltuk ki akkor, viszont túl sokat nem mondtam a Mad Scientistről, csak azt mondtam, hogy az egyik legnagyobb hazai kisüzemi főzde. Emellett hozzá kell tenni, hogy a nevükhöz híjen, ami ugye őrült tudósokat jelent magyarul. Rengeteget kísérleteznek különféle ízesítésekkel, számos sörfajtát a polcokra küldtek már. Nagyon gyakran van valami egyedi abban, amit kipróbálnak. Mindig elő tudnak rukkolni valami olyasmi, valami pozitív értelemben képes meglepni az embert. Én személy szerint nagyon szeretem a söreiket, mert minden egyes kóstolás egy várakozásra és izgalmakkal teli alkalom. Térjünk is egyből a lényegre, és mielőtt még valami rém ránk találna, kóstoljuk ki a Jason-ös sört. Akkor ez ugye a hideg komlózott Helles lesz. Ugye nagyjából olyan színe van, mint amit egy Hellestől várna az ember, látszik, hogy az aljának is buborékok szép lassan mennek fel. A habja jó tartós, úgy látom. A komlónak a friss, hát az a zöldnövényes aromája jön át. Mint amikor frissen szedtük a vadkomlót Zsolti barátoméknál a csirke volt tetejéről, azt idézi egy az egyben. Hát persze hideg komlózott sör, úgyhogy valahol ezt is vártam tőle. Lássuk, hogy milyen. Egészségetekre. De jó gyerekek. Azt a mindenit. Igen, ez nagyon jól hozza azt a kellemes kis, nem azt mondom, hogy édeskés, de nagyon finom komlózottságot, amit jellemzően a hidegkomlózott söröktől tapasztaltam, baromi jó. Mellette az a tiszta, szeplőtlen láger íze van, nem tudom, hogy mondjam jobban, az, amit egy könnyen iható, könnyen csúszó lágertől vár az ember, és azt egészíti ki ez a nagyon kellemes kis komlós beütés. Nagyon friss érzetet keltő íz. Ha valaki kíváncsi, hogy milyen a jó komlós íz a bántó keserűség nélkül, annak ezt bátran tudom ajánlani. Nagyon jó. Mint látjátok, a habja még mindig nem fogyott el teljesen. A széndioxid még dolgozik benne. Pont jó. Lehet, hogy a dobozom Jason van, de ettől a sörtől nem áll fel a hátamon a szőr. De jó. Most, hogy ez megvan, lássuk, hogy a másik milyen, csak előtte kiöblítem a poharat. Jövök mindjárt. Na akkor, itt is vagy. Ez mi? És ráadásul miért van itt egy narancs? Ez a később már ne is beszéljünk. Hát de legalább elvezet minket a következő sörünkhöz, ami ugye a vérnarancsos
West Coast IPA. Lássuk, Freddy Krueger ránk hozzá a frászt vagy sem. Micsoda színe van, nézd csak! De egy meglehetősen vörös, kifejezetten ilyen tematikusan vérvörös színe van, vagy hogy mondjam. Nagyon erősen jön belőle a vérnarancsos illat. A hab szép tartós, mint látjátok, és van sok benne. Alapvetően szeretem a West Coast IPA-t is. Nézzük, hogy ez is a kedvenceim közé fog-e tartozni ezentúl. Egészségetekre! Nagyon markánsan jön a vérnarancsnak az íze, bár a színezék azt gondolom nem csak attól van, az összetevők között olvastam fekete répalét is, általában ha valamilyen vöröses színezés van egy-egy italban, annak ez szokott az okozója lenni. A West Coast IPA-kra jellemző ízvilág az nyomokban ugyan visszaköszön, de a vérnarancs annyira háttérbe szorítja, hogy csak enyhén érződik szerintem. Korty elején jön a vérnarancs, és utána, ahogy lement a torkomon, jön utóízben egy kis komlós jelleg, egy nagyon enyhe keserűség. Nem mondom, az előző az egy picivel jobban tetszett, a hideg komlózott hell lesz. Valahogy ennek a sörnek a fanyarsága annyira nekem nem jön be, tehát az én személyes ízlésembe annyira nem passzol bele. Egyáltalán nem egy rossz kategória, tetszik ez a narancsos ízvilág, viszont ahogy a West Coast IPA jegyekkel összeáll, az annyira nekem nem jön át. A korábban említett fanyarság okán nekem ez egy kicsikét elvesz az összélményből. Azt kell mondjam minden esetre, hogy ez a két sör nagyon jó élmény volt, ugye különösen a Helles, amit mondtam korábban, az bátran tudom kóstolás ajánlani, akár még annak is, aki óckodik egy kicsikét a söröktől. Viszont ha a grapefruitos, narancsos jellegű, kicsikét fanyar ízvilág nem áll tőle távol, akkor Freddy is jó választás. Úgy gondolom, ettől még rossz rémálmaik sem lesznek. Köszönöm, hogy ezen hárbórzongató alkalommal is velem tartottál. A legközelebbig egészségetekre, és megyünk vissza Dungeons and Dragons-ozni a srácokkal. Úristen, mi történt? Mi lett a fénnyel? Kóstoljátok meg, életeket ment.